Sziasztok! Itt lennénk Noelkával, igaz? Igen. Egy videóval, és mit mutatunk be, Noelka? Pastélynak gyújmát. Nem. Igen, az intelligens gyurmát szeretnénk bemutatni. Szóval intelligens gyurmát, igaz, ide van írva, hogy ez a külön hatása, hogy mágneses, de nem ez az extra mágneses, ami így bevonzza, hanem csak úgy hozzátapad. És itt hátulján ott vannak, hogy miket csinál. Formázható, nyújtható, pattog, szakítható és törik. Szóval akkor... Igen, azt már mondtuk. Nyúlik. Drágó. Szóval szerintem ezt nyissuk is ki. Igaz, nem? Aha. Wow. És akkor ilyenné. Itt egy mágneses golyó hozzá. Nekem szóljál. És akkor felvette az edény formáját. Nagyon jó. Szerintem... Na várjál, aztán nézzük, hogy hogy tapad hozzá. Fú, baszki, és tényleg ilyen mágneses. Egy olyan jöttem. És mágneses, Noelka. Tényleg. Csukd már be az ajtót. Ja. Én szóval jegoljói. És elég jó ráragad. És szóval jegoljói eljött. Bemutathatom? Na mindegy, várjál. Milyen trükköt akarsz? Hát ez ilyen intelligenzióval, és nyúlik minden gumi. De ezt én akartam bemutatni. Szóval most próbáljuk meg a mágneses képességét, azt Mindjárt már jövök. megtudtuk. Bye! Jó, aztán igazából a Noelka bemutatta, pedig én akartam, hogy nyúlik. És egyébként szép kardod van. Csak tedd már el. Lassak! Ilyen kardja van Nucanak. És mit akartam még? Szerintem így kicsit így folyik is, mert a doboz és így le volt folyva, azt úgy felvette a formáját. Vagy ez itt tök jó. Akkor a szakadást. Nem először a pattogást. Noelka, jó van, mi van olyanja is. Szerintem ez két bemutató videó lesz a Noelkajé. Meg a harcucaim, meg nekem ez. Szóval csináltunk egy golyót, és hogy pattog-e. Új, de jó! Jaj! És akkor most próbáljuk meg a szakadást. Jó van, Noelka, lassuk. Aztán például... Na, akkor nézzük is a szakadást. Jó. És milyen van még? Jaj, meg a formázható, hát akkor csináljunk embert. Várjál, akkor csináljuk az embert. Lesz majd Balintal még egy ilyen videó. Nem tudom mikor. Kész a feje, akkor... Ez a fej.
nem. Ja, most már csak össze kéne rakni. Ó, vannak gyorsult. Jó. Ó! Ó, Panikám. Zsiráfnyakú emberke lesz. Már nem is fér a képernyőbe! Szegény meghalt. Mert még van a törik, csak az a baj, azt is majd abban a másik videóban fogjuk szerintem bemutatni, mert most itt nincsen nagyon kalapácsunk. De Úgyhogy ott ilyen. van nekünk két szép videóban kalapács. Mi mutatnám nektek. Kérdezd meg a nyucitől, van-e nekünk kalapácsunk a Spice-ba. Megkérdezhetem. És akkor kettő. Ez már a 3 bemutató videó. És még A van, harcművészeti, az a kocsis, meg... és még van nekem Azt írták, hogy nyúlik minden ragóbúj. egy. És Jaj, és még írt, nem is tudom ki egy trükköt, azért írta, hogy látod Miskolcon talán. Hogy is volt, hogy ki kell lapítani. egy ilyen. Mert valahogy, de komolyan nem tudom, hogy hol ír, de én valahogy visszaírtam neki. Hogy mondjon már erre is egy izét, és akkor így mutatta valahogy. Így. Kérdezz már meg anyától, van-e kalapács? Így, akkor így ide tenni az ujjad, így rá tenni, kihúzni. És akkor... De jó! Szétpukkadt! Aztán én tudok ennek egy ilyen gondolom, hogy ez fog működni. Várjon, meg egyszer megcsináljuk, csak máshogy. Most azért nem jó amúgy a képernyő, mert itt videózok, nem pedig a helyecskémen. Vagy a fejecskémen. Csináljam már ki az ujjam. Na. Hogy olyan az ujjam. Mostan fog sikerülni. Nem tudom, hogy hallottátok-e, de pattant egyet. Minden megpróbálom még egyszer. Aztán még hogyha még egy ilyen kicsit pattan, akkor ma... Na, ma utána befejezem. Nekem az beszélről köszönjük a lájkolást. Jöttem a újabb videóban az új pisztolyom, Ja, te mindent bemutatsz? Ez már 4. bemutató videó. ami És így egy videóban 4 dolgot akarsz bemutatni. megnyom. Ott Na mindegy, most hallgassatok, vigyázz csak. Ó, ez pattant! Látjátok, milyen okos. Hogyha nem hallottatok, hangosítsatok majd fel. Várjunk. Fagyi volt. Jó napot! Most látszik.
Itt mi vizes minden? Jaj, a spriccolótó. Arra? Beletegyem? Aha. Nem, várjál, beleteszem a mágnest. Sokat. Aha, itt van, nézzem. Jó napot! A videóban Jankonak, sziasztok! De még nincs vége a videónak, várjál. Föld van! Jó. Szerintem én veszek majd többet is. Ami például olyan mega mega vonzása van, aztán az így benyomja belé a mágnest. Azért amúgy olyan, abban van olyan kocka, Ja, most beletettem a vízbe, az nem baj? Nincs víz. Mindegy, igaz ennyi lett volna a videón, Noelka? Nem. Elköszönünk? Gyorsan köszönjünk el! Sziasztok! Na, Még mondjad. egy csippet. Várjál! Ha tetszett a videó, lájkoljatok és ha tetszett, és iratkozzatok föl. Ezt magad találtad ki? Ezt a szöveget? Aha. Jó, de ügyes már. Mindegy. De ez így nem látszik. Mindegy. Bocs! Sziasztok! Szóval